Itt vagyunk a fővárosi állat- és növénykertben, ahol Hanga Zoltán szóvivőt arról kérdeztük, hogyan bírják az állatok a jelenlegi kánikulát. Ez most már a 152. nyarunk itt az állatkertben, tehát azért föl vagyunk készülve a lehetőségekre. Minden állatnak eleve úgy tervezzük meg a helyét, hogy az lehetőséget nyújtson a hűsölésre a nyári kánikula idején is, tehát vannak napos részek, árnyékos részek, amelyik állat medencét igényel, az medencét is kapod. Ugye ott vannak például az ázsiai elefántok, akinek az ős hazája tulajdonképpen, hát Dél-Ázsia, Dél-Kelet-Ázsia, trópusi területe, jóval melegebb van ott, mint a magyarországi nyarakon. Még akkor is, hogyha maguk ezek az állatok, akik itt vannak, már európai állatkertekben születtek, adott esetben még északabban is, mint Magyarország. A legfőbb hűsítő lehetőség az elefántok számára az a medence. A létesítmény 1999-es megújítása óta az elefántoknak van egy olyan medencéjük, ahol még a legnagyobb elefántunk is azt szám az elefántjuk, aki 5 tonnás, de a feje búbjáig el tud merülni ebbe a medencébe, és hát hogyha úgy gondolja, hogy most már nagyon meleg van és jó lenne egy kicsit lehűlni, akkor ezt igénybe is szokta venni. Aztán locsolótömlővel is lehet őket locsolni, hogyha ilyesmiről van szó, de hát más állatoknál más módszerek is szóba jöhetnek. Pingvineknél egy párakaput helyeztünk el, hasonlóan ahhoz, ami ugye forgalmas köztereken is szokott ilyenkor lenni, és akkor a pingvinek is beállhatnak alá, még akkor is, hogy ők egyébként pápaszemes pingvinek, amelyek Afrikában is honosak eredetileg. És egyébként nem csak az állatokra kell ilyenkor figyelni, hanem a közönségre is. Az állatkertő pontján párakapukat helyeztünk el, sőt még a munkatársainknak is a védőitalról ilyenkor ásványvízre szoktuk gondoskodni. Orszarvunk, aki az első budapesti és egyben első magyarországi születésű orszarvunk volt, világviszonylatban is első volt abban a tekintetben, hogy az első olyan orszarvunk a világon, aki mesterséges termékenyítésből született. Van néhány olyan állatfaj is az állatkertben, amelyiknek az ős hazája az a magyarországinál hűvösebb éghajlatú. A jegesmedve ilyen alapvetően, de a szibériai tigris is említhetném, hogy a jegesmedve kifutót már több mint 100 éve és direkt észak felé tájolták, hogy minél több árnyékot megkapjon. De ugye itt a víznek a hűsítő szerepe az komoly. Ezeknek az állatoknak mind van medencéjük, időről időre pedig jégtömböket is szoktak kapni. Ez nem is annyira azért, mert hogy enélkül gondjuk lenne a kánikulával, inkább ez egyfajta játék is, hát ha már meleg van, akkor mivel játszanak, hogyha nem jégtömbökkel.